Sziasztok! Megnézzük mi újság a szeretett kedvessel, aki nő, vagy pedig lehet, hogy éppen rólad, a nézőről van szó, mert bárkinek jöhet itt, bárki lehet ez a szeretett kedves, nem biztos, hogy nézőnek a szeretett kedves a nő, hanem lehet, hogy te magad vagy egy szeretett nő, úgyhogy akár neked is szólhat. De mindenképpen most kifejezetten női szeretett személyről beszélünk, és mondom, nem biztos, hogy a te általad szeretett, hanem lehet, hogy te magadról van szó. Itt neki is kezdünk, lássuk, hogy mit tudhatunk meg erről a szeretett nőről. Mi a helyzet ezzel a szeretett nővel? Mit tudhatunk meg vele kapcsolatosan? Mi van vele? Hogy van ő? Mi történik körülötte? Úgy látom, hogy ő most egy nagyon bizonytalan időszakát éli. Lelkileg van elbizonytalanodva leginkább. Túl sokat agyal azon, hogy ő mit veszített már, és túl sokat agyalhat azon is, hogy merre kellene indulnia, és merre legyen az új kezdet. Mi pedig megkérdezzük, hogy akkor mi ez a sok gondolat itt, mit tudhatunk meg az ő sok gondolatával kapcsolatosan. Mi körül járnak a gondolatai? Ez az ellenség. Lehetséges, hogy ami ezt a sok lelki tusát, lelki vívódást okozza, az valójában az otthoni nehézségek. És ez lehetséges olyan otthoni nehézségek is, amit ő a saját családjában, mostani saját családjában megél, de lehetséges, hogy olyan azok a nehézségeken agyal, amiket ő gyerekkorában megtapasztalt, amit ő gyerekkorában mintaként hoz magával, és lehet, hogy ő már abban a stádiumban van, amikor ő kezd ráeszmélni, hogy tulajdonképpen a mai problémái, azok valamelyik gyermekkori mintájából erednek. Főleg akkor, hogyha ő már dolgozik magán, de az is lehetséges, hogy csak ezt ösztönösen tudja. Újabban úgy látom, hogy az égi energiák, amik hát most már nagyon erőteljesek, azok nagyon sok mindenkinél eredményeznek ilyen felismeréseket, hogy én azt vettem észre, hogy a szeretett személyem az úgy viselkedik, mint az apukám. Vagy hogy én pont olyan dolgot keresek benne, mint amit az apukámtól nem kaptam meg, vagy az anyukámtól nem kaptam meg. És ilyesmire gondolok, amikor ő neki ezt a lelki bizonytalanságát, a lelki hiányosságaira való elbizonytalanodást értem, hogy ezeken gondolkodik, de pontosan ilyen energiák vannak, hogy akiben ott van ez a szükségszerűség, hogy ezt felismerje, azt most a nagyon erős őrangyali támogatás és nagyon erős energiák azok ezt felszínre hozzák, és bizony, amikor beszélgetek egyéni konzultációkon, akkor újabban találkozok ilyennel, hogy wow, most ráébredt, hogy ő neki ilyen problémája van, és ezért van ez. Ezért van az, hogy ráébredünk. Most van, akinek most jött el az ideje, van, akinek már korábban, van, akinek még később, de ez a lényeg, hogy akinek dolga van ezzel, azt újra és újra olyan helyzetekbe sodorja az élet, hogy ezt felismerje, amit itt látunk most. Nézzük a veszteséget. Hát a veszteség, az, amit ő problémának él meg, az azok
a látszat örömök, vagy a látszat szokások, amit lehet, hogy a külvilágnak mutat, de belül ez nem igazán tölti előtt örömmel, vagy már nem tölti el örömmel, mert lehet, hogy volt ilyen időszak az életében, amikor ezt szívesen csinálta, bármilyen dolgot, és most szívesebben találkozna egy új élethelyzettel, szívesebben lenne valahol máshol, illetve szívesebben csinálná másképp a dolgokat, csak ott van az akadályozó tényező, és itt mutatják ezek a lapok, hogy most pontosan ezen gondolkodik, hogy kezdi felismerni ezt, amiről most beszélek. És ez nagyon-nagyon fontos azt felismerni, hogy meddig játsszuk el azt a szerepet, hogy én megfeleljek a szomszédnak, a barátnőmnek, a munkahelynek, a látszat dolgoknak, és amit mindenki úgy mond. Most nem az a világ jön, ahol ez működni fog. Bármennyire is hihetetlen, de egy őrült nagy energetikai fordulópontonnak az időszakát éljük meg, és amire már többször is hivatkoztam, hogy a következő 20, illetve 40 év az olyan változásokat hoz, és én most kifejezetten a lelki változásról beszélek, és nem a fizikai megnyilvánulásról, mert minden, amit látunk a környezetünkben, az a mi vagy a lelki tudatszintünk, rezgésszintünknek a megnyilvánulása. Tehát ha azt látjuk, hogy kint nekünk nem tetsző dolgok működnek, akkor azt jelenti, hogy nekünk belül nincs rendben az életünk. És minden egyes ember a saját rezgésének emelésével nem csak a saját életét tudja javítani, hanem a rokonaiét, a szeretteiét, a gyerekeiét, a szüleiét, visszamenőleg is, tehát például amikor karmaoldást csinálok, ilyen családi karmaoldást, akkor visszamenőleg is azokat az érintett lelkeket is tisztítjuk, őket is felmentjük a terhek alól, az ő karmájukat is feloldjuk, és ugyanígy működik minden más is. Nem feltétlenül kell ilyen módon, ilyen mélyre menni, mint ahogy például én nekem a segítők segítenek, hanem mindenki a maga kis mindennapi dolgaiban meg tudja tenni. Ő ezzel küzd. Itt láthatóan ő most nagyon azzal tölti a mindennapjait, hogy próbál erre a nagyon erős energetikai nyomásra magyarázatot találni. És remélem, hogy itt vagy, és hallgatod, amit mondok, mert talán ez segít tovább lépni ebből a megrekedt helyzetből. Na, megnézzük, hogy ez a szeretett nő hogyan vélekedik a számára fontos személy iránt, mit gondol róla, arról a személyről, aki számára nagyon kedves és nagyon fontos, hogyan gondolkodik ez a női lélek. Ez a női lélek hogyan éli meg a dolgokat. Azzal kapcsolatosan, aki számára nagyon fontos. Hát úgy látom, hogy tele van reménnyel. Igazából itt kommunikáció szinten éli ezt ő meg, hogy úgy gondolja, hogy a reményeiről és félelmeiről jó lenne beszélni, jó lenne erről kommunikálni, és jó lenne ezt elmondani, mert bízik abban, hogy ennek pozitív hatása lesz. Nézzük a félelmet, hogy milyen félelmek gyötrik őt. Milyen félelmek gyötrik őt? Úgy látom, hogy van egy olyan mélységesen mély érzelem az életében, egy olyan szerelemnek is mondhatom, amit ő isteni elkötelezett, vagy isteni szinten megkötött szerelemnek gondol, és ez lelkileg őt kibillentette az egyensúlyából. Lehetséges,
mert nagyon gyakran jön az életünkbe ilyen kapcsolat, pontosan ezért, hogy kibillentsen bennünket az egyensúlyunkból, és ahogy szoktam mondani, hogy például amikor egy harmadik személybe kukucskál egy kapcsolatba, az gyakran azért jön, hogy ott akihez hozzá kapcsolódik, annak onnan már menni kellene. És azért jön, hogy az ki tudjon onnan lépni. Tehát, mint egy mentőövet küldenek neki az égiek. De van, aki fuldokolni akar továbbra is, és eldobja magától a mentőövet, és nem használja arra, amire való lenne. És itt még nem tudjuk, hogy ő mit fog ezzel kezdeni, de láthatóan ő érzi, hogy ez a kapcsolat az bizony neki nem csak az, hogy a szívének jó, kellemes érzés, hanem őt nagyon elbizonytalanítja. Hát ebből még mind a kettő lehetséges, az is, hogy megfogadja, vagy elfogadja a mentővet, meg az is, hogy eldobja, és ő marad az ő kétségbeesett életében. De meglátjuk, hogy mi tudhatunk még itt a reményről, mi az, amiben ő reménykedik. Lehetséges, hogy itt, ha van gyermeke, akkor az a dilemma az, ami miatt ő dilemmázik, és ő nem tud dönteni, az az, hogy a gyermek miatt van, de az is lehetséges, hogy ő látja benne. Tehát itt ebben a sorban is ezt a kettőséget érzem. Lehet, hogy köztetek, akik itt vagytok, mind a kettő egyenlő arányban van, vagy körülbelül az energiák egyenlő arányban vannak, hogy valaki a párkapcsolatát, a jelenlegi meglévő kapcsolatát válassza, és van, aki belevág egy újba, bele meri engedni magát az újba. De minden esetre itt ez már nagyon a felszínen van, tehát hogyha már a gondolatok szintjén jelennek meg ezek a dolgok, akkor az azt jelenti, hogy ez már a mindennapjainak a része, és ez már nem csak ilyen tudattalanul benne végbe menő energiák, vagy energiaminták. Megnézzük, hogy egyébként hogyan érez az iránt, a személy iránt, akit ez a női lélek nagyon is szeret, vagy nagyon is a szívében van. Tehát hogyan érez iránta ez a női lélek. Hogyan érez? Az jött itt közben, ahogy ezt kiraktam, hogy azt gondoljuk sokszor, hogy csak a férfiakra jellemző az agyalás, de valójában itt is azt érzékelem, hogy bár nagyon-nagyon mély női érzelmei vannak, tehát mélyen szeret, nagyon tud szeretni, nagyon is ott van benne ez a mély érzés az iránt, akit ő kiszemelt magának, ugyanakkor ő képes ezt eldobni. Nem tudok erre más mondani. Tehát, hogy ő mindenféle racionális okokat elkezd magyarázni, na és akkor erre mondom azt, hogy ugyanúgy tud agyalni, mint bármelyik férfi, mindannyian, nők, ugyanúgy szét tudjuk agyalni, hogy
hogy félretesszük az érzelmeket, és akkor nézzük racionálisan, hogy mi az a veszteség itt, mi az, amit ő úgy gondolja, hogy itt az ő neki veszteség lenne, mi ez itten. Hát itt rengeteg minden megjelent, azon túl, hogy őt a jelenlegi helyzete valamilyen szinten kielégíti. Ő jól el van a jelenlegi szituációjában, ugyanakkor mégis szeretne valami más csinálni, de ha azt csinálná, akkor esetleg, ha kiderülne, hogy ő neki mégis másra volna kedve, akkor az felborítaná a dolgokat, tehát hogy ilyen nagyon, nagyon női gondolatmenettel kihozza ezt is, és kihozza azt is, hogy mindegyik tulajdonképpen, illetve bármelyik választást választja, abból ő mindenképpen rosszul jön ki. Megnézzük még itt a kevés pénzt, hogy mi ez a kevés pénz. Elképzelhető, hogy itt nem egy felvállalt kapcsolatról van szó, illetve az, hogy ezt ő felvállaltként élje meg, ahhoz neki bizony összetűzésbe kerülne az ő saját belső értékrendjének hitt dolgokkal, de azzal nem törődik, hogy mondjuk az érzelmeivel összetűzésbe kerül. Tehát itt azt tudom mondani megint, hogy itt nagyon-nagyon átcsapott ez az egós fele, ez itt a valódi mély érzései, tehát nagyon-nagyon ott van benne az a női gyönyörű szép érzelem, ugyanakkor pedig elkezdi sajnálni azt, amit elveszítene. Na és akkor ez az a válasz arra, amit az előbb mondtam, hogy amikor betoppan az életünkbe egy személy, akkor az többnyire olyankor történik, főleg a harmadik kapcsolatosoknál, hogy ahol meg kellene szabadítson bennünket, de mivel van szabad akaratunk, ezt a teremtő adja az emberiségnek ezt a kiváltságát, mert ez csak nekünk van, azért ebből ne tévedjünk el, hogy ez az embernek a kiváltsága, a szabad akarat, és mindenhol máshol az égi világokban azért sokkal inkább a tisztelet, kötelező tisztelet az működik. Itt embereknél van lehetőség arra, hogy hát én még másképp, mert hogy ezen a síkon van megengedve a sötét oldalnak is az, hogy az emberek lelkéért küzdjön, és bizony, amikor mi hát tudjuk, hogy merre kellene menni, de nem azt választjuk, akkor az ő malmára hajtjuk a vizet, mármint hogy a sötét oldal malmára hajtjuk a vizet, és akkor az ő nyer. Ezt így konkrétan nincsen más választás. Mi vagy elkezdünk a teremtő irányába menni, és szellemileg emelkedünk, vagy ha nem, akkor a másik oldalnak a malmát, vagy a táborát erősítjük. Ez a két választás van, ezt nem akarja tudomásul venni, de ettől még így van. És az egónk az, aki ezt megmagyarázza, és az, akit könnyen befolyásol a sötét oldal. Erről szól az antropozófia tudománya, amit már bő 120 éve, ami bő 120 éve elmondja ezt, hogy hogyan és milyen módszerekkel manipulál bennünket a sötét oldal, kétféle módon is, az egyik a luciferi mód, a másik az arimáni mód, és
és ez az, ahogyan mi be tudunk hódolni. És még ez jó messzire visz, de azért most látható, hogy itt pontosan egy ilyen nagyon nagy belső küzdelembe van, és ő nagyon nehéz döntés előtt áll, az érzelmeit tekintve is. Hát én nagyon sok erőt kívánok neki, de megnézzük, hogy vajon merre viszik őt az energiák, illetve mit mutatnak meg. Azt azért mindig elmondom, hogy ez, amit a lehetséges kimenetelként, jövőként látunk, az energia, amit az égiek, az égi segítőnk, az őrangyalunk, a szellemi vezetőnk javasol nekünk, és amerre ő ösztökélne bennünket. De mi, hogyha másképp döntünk, akkor az teljesen másképp fog alakulni, úgyhogy ezért lehetséges, hogy más lesz a kimenetel, mert mi nem tudjuk követni az égi útmutatást, vagy mert nem halljuk, vagy mert felülbíráljuk, ami nagyon gyakran megesik. Na, megnézzük, hogy a következő 1-2 hétben mire lehet számítani ettől a női lélektől, mire számíthat. Mire lehet számítani ettől a női lélektől? Mit fog ő tenni, hova, kivel menni, tenni, gondolni, lenni? Wow! Mindenképpen elemzi a múltját. Elemzi azt, hogy mi történt a múltban, mi volt az, ami neki fájdalmat okozott, mi volt az, ami jól működött, és ugye talán emlékeztek, megjelent ott neki, hogy ő korábban, azt hiszem a gondolatoknál, hogy ő neki vannak olyan szokásai, amit már csak ilyen látszatból, ilyen muszájból csinál, és lehet, hogy ez az, amit újra át fog értékelni, újra fog értelmezni. Megnézzük itt a szomorúságot. Itt ütközik. Tehát itt a kérdezés elején itt az, amiről beszéltem. Ez az isteni hit, és itt pedig az anyagi valóság közötti ellentmondás, és közte van az ő belső lénye, és közte van egy kapcsolat, amelyik egymásnak feszül, és amelyik ez az egymásnak feszülés okozza benne ezt a nehézséget. Megnézzük, hogy akkor az váratlan örömre mit kapunk. Hogy most itt lesz itt váratlan öröm, lesz itt előbbre jutás, vagy mi történik. Úgy látom, hogy néhány esetben az eltávolodott a reményeitől, föladta a reményeit, és ebben jön egy változás a következő időszakban, hogy képes lesz visszatérni azokhoz a saját kívánságokhoz, ami őt mozgatta az elmúlt időszakban. Ugye láttuk ott az előbb az érzéseinél, hogy ott vannak neki nagyon mély érzései, de agyalt, és olyan, mintha itt most a következő 1-2 hétben erre ő ráébredne, és nagy eséllyel az érzései felé fordulna, vagy legalábbis ráébred arra, hogy ő a reményeit beáldozza valakinek, valami miatt, és talán, hogyha ez megtörténik, akkor abból már egy jó döntés, vagy legalábbis olyan döntés tud születni, ami az én értelmezésem szerint az ajánlott döntés. Én köszönöm, hogy itt vagytok, és megnéztétek ezt a videót, köszönöm a lájkot, a feliratkozásokat, emlékeztetnék mindenkit arra, hogy 1 hét múlva megint lesz elengedés, közvetítés, a leírásban megtaláljátok
A regisztrációs linket ingyenes, viszont mindenképpen a regisztráció szükséges, mert hogy nem nyilvános, csak akik oda jelentkeznek, ingyenes, és a téma az pedig a fájdalom és a ragaszkodás elengedése, ami ehhez nagyon is passzol, úgyhogy ha lehet férfinak és nőnek is jönni, mindenkire érvényes, még akkor is, hogyha ez nem túl gyakran fordul elő, de szívesen látunk mindenkit. Köszönöm a kommenteket is, és mindenkinek minden jót kívánok, amíg nem találkozunk. Sziasztok!